Sziasztok! Ebben a videóban arra szeretnék egy példát mutatni, hogy mik azok a helyzetek, amikor az átlag helyett, ha egyetlen egy értékkel szeretnénk jellemezni egy adatsort, akkor az átlag helyett inkább érdemesebb a mediánt használni. Ezek jellemzően azok az esetek, amikor az eloszlásunk nem szimmetrikus. Mondjuk, hogy van valamelyik szélén egy olyan érték, ami ami jelentősen eltér a többitől. Itt ez az érték, ja igen, maga az adatbázis az a 2018-ban legjobban kereső top 10 sportoló, és a kiugrónak mondható érték az itt rögtön az elsőnek a 2018-as bevétele, amin láthatjuk, hogy több mint kétszer akkora, mint az utána következőjé. És ez azt fogja eredményezni, hogy az átlag, ám bár matematikailag korrekt lesz, de az ő elég kiugró értéke elhúzza maga felé az átlagot, és matematikailag rendben lesz az átlag, viszont szembe megy azzal az intuíciónkkal, hogy az átlagot azt valahova az eloszlás közepére, tehát valahova ide képzeljük. Meg is mutatom, hogy számszerűen ez hogy fog kinézni. Hogyha kiszámoljuk a 10 sportolónak az átlagos bevételét 2018-ban, akkor az nagyjából olyan 106 millió dollár, ami, hogyha beillesztenénk ebbe az adatsorba, akkor e között a kettő között helyezkedne el, közelebb a 108 millióhoz. Tehát ez igazándiból azt jelenti, hogy annyira nincs a közepén az átlag ennek az eloszlásnak, hogy 7 sportoló is kevesebbet keresett ennél az adott évben. És ismétlem még egyszer, hogy matematikailag természetesen rendben van ez a számítás, csak a mi átlaggal kapcsolatos ideánkkal megy egy kicsit szembe, ezért lehet egy picit félrevezető. És persze ez a probléma, ez kiküszöbölhető azzal, hogy mondjuk kihagyjuk a kiugró értéket, és az átlagot azt csak a 9 maradék sportolónak a bevételéből számoljuk, akkor egy lényegesen kisebb értéket kapunk egyrészt, másrészt pedig ez az érték ez közelebb van az eloszlásnak a közepéhez. Így viszont ez volt a 10 sportoló átlaga, ez 9 sportoló átlaga, szóval így viszont egyrészt hát adatvesztés történik, amit nem szeretünk, másrészt meg adatvesztés nélkül is meg lehet oldani ezt a dolgot, erre való a medián, tehát hogyha a 10 sportoló mediánját számoljuk, az Excelben a medián képlettel, és akkor megint mind a 10-ükre, akkor megint csak egy olyan értéket kapunk, ami közelebb van ahhoz a megérzésünkhöz, vagy ahhoz az ideánkhoz, hogy egyetlen egy számmal, hogyha jellemzünk egy eloszlást, akkor valahogy úgy érezzük, hogy ez az érték az a közepén van az eloszlásnak. Csak hogy az átlaggal szemben a medián az tényleg azt is jelenti, hogy a középső értékkel dolgozunk, tehát hogy a jelen esetben, hogy a sportolók fele kevesebbet keresett 2018-ban ennél az összegnél, és a másik felük pedig többet. Tehát ez jobban közel áll ahhoz, amit mi egy értékkel való jellemzésnél intuitívan szeretünk használni, ezért javaslom, hogy ilyen esetekben számoljátok ki legalább a mediánt is az átlag mellé, tehát amikor valamelyik irányba ennyire elhúzza egy vagy két vagy több érték az eloszlást. Ennek a gyakorlati alkalmazása az leggyakrabban, vagy legalábbis ezt szokták leggyakrabban példaként hozni, a jövedelemeloszlásoknál jelenik meg, amik jellemzően mindig aszimmetrikusak, és hogy milyen eltéréseket okozhat, vagy milyen eltérések fordulhatnak elő az átlag meg a medián között, az jól látható itt. Ez az oldal, ahol közölni szokták minden hónapban a fizetéseket, átlagkereseteket, hát jól láthatóan a honlap tetején. Tehát azt mondja ez az információ, hogy a bruttó átlagkereset az majdnem 570 000 forint volt 2023. júniusában. Átlagkeresetről beszélünk. És akkor, hogyha valahol itt a sorok között megkeressük a bruttó medián keresetet, az viszont 450 000 forint.
A kettő között azért van, itt is láthatjuk a bruttó átlagkeresetet, azért van ez a több mint 120, nem, majdnem 120 ezer forintnyi eltérés, mert az átlagkeresetet ugyanúgy, hogy a sportolóknál, a, hát a hétköznapi magyar népességnek az átlagkeresetét is, elhúzzák fölfelé azok az emberek, akik extrém sokat keresnek. A mediánt viszont nem húzza semmi sem erre, mert az mindenképpen egy helyzeti középérték. Tehát ha 450 ezer forintot akarjuk értelmezni, akkor azt mondhatjuk, hogy a magyar népességnek a bruttó keresete az 2023. júniusában a népességnek a felének kevesebb volt, mint ez a 450 ezer forint, és a másik felének pedig több volt, mint 450 ezer forint. Hogyha van bármi kérdésetek, akkor írjatok nyugodtan. Sziasztok!